Befogadó játszóteret adtak át a napokban Budapesten, méghozzá az Óbudai Csillagház általános iskolában. Mit jelent az, hogy befogadó játszótér? Jó napot kívánunk, és köszöntjük a nézőket! Hát a befogadó játszótereken ép és fogyatékossággal élő gyerekek közösen tudnak játszani. Olyan eszközök találhatóak a játszótereken, amelyek mindkét fél számára megfelelőek, és közös élményeket tudnak szerezni, és ez is volt a célunk, hogy olyan játszótereket építsünk, amelyen az ép és fogyatékossággal élő gyerekek közösen játszanak, közös élményeket szereznek, ezáltal megismerik egymást, és utána pedig elfogadják a másikat. Ez mennyiben más, vagy a játékok minősége, jellege más egy ilyen játszótér esetében, vagy nem tudom, hogy kell ezt elképzelni, mert a hinta szerintem az minden esetben ugyanúgy néz ki. Ugyanúgy nézhet ki, de nem biztos, hogy mindenki tudja használni. Úgyhogy nálunk most olyan játékokat telepítettünk, sőt terveztünk, ami még máshol nem található meg. Van egy olyan várunk, amit a tervezőkkel együtt úgy alakítottunk, hogy kihívás legyen azoknak a gyerekeknek is, akik akadályozottak, és azoknak is, akik nem. És vannak persze olyan játékok is, amik például egy fészek-hint, ami minden játszótéren szinte megtalálható. De van kerekesszékes trambulinunk is, ami például sehol nem. Az nagyon különleges. Amikor én kicsi voltam, hát az nem most volt, akkor egy játszótér úgy nézett ki, hogy volt egy csúszda, ami lehetőség szerint nem volt eltörve, volt hinta, 3 állvánnyal, ebből egy használható, a másik 2 az már valahogy nem volt, ott meg volt mókuskerék. Aztán utána jöttek majd a fajátszóterek, aztán jöttek majd az EU-s játszóterek. Egy ilyen játszótér, ez most hogy néz ki? Mennyiben más, mint az, amit én 30 évvel ezelőtt használtam, vagy 35 évvel ezelőtt? Nagyon sok olyan alkotóeleme van, amit úgy lehet megismerni, hogy megtapintom, megszagolom, hangot adok vele, akár kommunikációra késztet például. Ezért nagyon más, mondjuk, mint egy régi hagyományos játszótér, mint a gyerekkorunkban volt. De azért a klasszikus elemek, például a csúszda, az megtalálható például a veszprémi befogadó játszóterünkön, tehát azért megtalálhatóak ezek a klasszikus játékelemek is. Ügyesen átvetted a szerepemet, mert nyilván az lett volna a következő kérdés, hogy az, hogy most Budapesten megnyitottátok ezt a játszóteret, ez már igazából a második fázis, mert korábban már Veszprémben pár nappal ezelőtt nyílt egy, és lesz még belőle ezekből a befogadó játszóterekből. Így van. A tervek szerint első körben 3 befogadó játszótér épül, egy ugye Budapesten a Csillagház általános iskolában, egy Veszprémben, és egy pedig Miskolcon, ez a jövő év elején kerül átadásra, és egyébként további 5 játszótér megépítését vállalta a Szerencsejáték Zrt. Mindjárt visszatérünk a Szerencsejáték Zrt-re, viszont előtte még oda egy kicsit, hogy alapvetően ez a játszótér most ugye egy iskolának az udvarán nyílt, és hát amikor én még iskolában jártam, oda azok mehettek be az iskolában található játszótér, akik éppen ott tanultak. Ide most akkor mindenki bemehet, vagy csak azok, akik ott tanulnak? Hát ez is volt a koncepció része, hogy ugyan mi gyógypedagógiai intézmény vagyunk, tehát úgy neveljük a gyerekeket, hogy oda csak érintett gyerekek járnak, és rengeteget megyünk ki egyébként a világba, illetve érzékenyítő programokat csinálunk, viszont azt gondoltuk, hogy ez egy nagyszerű dolog lenne, hogyha behívjuk a világot hozzánk. Azért megnyitottuk a kerítést szó szerint, odaépült egy kapu, ami bárki számára átjárható, és bejöhet hozzánk játszani, ezért a kollégáim is tudnak olyan érzékenyítő együttjátszós alkalmakat szervezni, amikor facilitáljuk azt, amiről Steffi beszélt, hogy a 2 gyerekcsoport könnyedén játszon majd egymással, és majd talán felnőtt korukban már ne rácsodálkozás legyen az, hogy a másik más. Ez azt jelenti, hogy akkor ez kb. Úgy van, mint amikor az ember elmegy Törökországban nyaralni, és a medencénél délután 3-kor, hát nem kötelező, de lehetőség szerint közös program van, tehát hogy akkor szerveztek ilyen közös programokat. Szervezünk közös programokat is, de egyébként világosban egész nap használható lesz a játszótér, tehát spontán is jöhetnek. A Szerencsejáték Zrt. Már nagyon régen a zászlós hajójára tűzte egyfajta ilyen lobogóként, hogy akkor mi majd foglalkozunk a megváltozott munkaképességű dolgozókkal. Illetve a társadalmi szerepvállalás nagyon-nagyon fontos számunkra. 15 éve működtetjük karitatív sorsegyértékesítési hálózatunkat, amelyben 180 megváltozott munkaképességű munkatársunk dolgozik, és nagyon büszkék vagyunk rájuk. De ugyanilyen fontos számunkra az is, hogy a jövő generációja, ugye a mai gyerekek, ahogyan Barbara is mondta, később nyitott felnőttekké váljanak és elfogadóvá váljanak. Ezért is indítottuk útjára 2017-ben az Adj egy 5-öst iskolai érzékenyítő programunkat, amelynek célja az volt, hogy ép és fogyatékossággal élő gyerekek olyan programokon vegyenek részt, ahol megint csak közelebb kerülhetnek egymáshoz. És a befogadó játszótereknek is egyébként ez a célja, ahogyan már elmondtuk. Úgyhogy azt reméljük, hogy minél többen kilátogatnak ezekre a játszóterekre.
Még egy kérdés ezzel kapcsolatban, ugye aktívan tevőlegesen ti hozzájárultak a Szerencsejáték Zrt., hogy akkor ezek a játszóterek megépüljenek, meg a társadalmi felelősségvállalás, de passzívan, vagy hát nyilván az én oldalamról nyilván aktívan hozzá tudok járulni ahhoz, hogy ti minél többet tehessetek ezért, különböző sorsjegyek megvásárlásával. Igen, köszönöm, hogy felhoztad, hiszen ezek a játszóterek úgy valósultak meg, és úgy valósulnak meg, hogy 2017-ben kibocsátottuk Nagykarácsony sorsjegyünket, amelynek segítségével egyébként 75 millió forint gyűlt össze erre a célra, az első 3 befogadó játszótér megépítésére, és a 2018-ban kibocsátott Nagykarácsony sorsjegy által épülnek meg a jövőben a befogadó játszóterek, és ahogyan így mondtad, a játékosaink is hozzájárulnak ahhoz, hogy ilyen nemes célú kezdeményezések mellé tudjunk állni. Még egy utolsó kérdés a végére, Barbara. Szabad tudni, hogy neked mi történt a lábaddal? Persze, most leszek 2 éves, 2 évvel ezelőtt gázoltál egy részeg a járdán, és tulajdonképpen elvesztettem a lábamat, úgyhogy egy 1,5-2 éves út áll a hátam mögött, hogy újra megtanultam járni. És azért én ezt el is szoktam mondani, hogy kicsit kívülállóból, bár ugye érintett gyerekekkel foglalkozom most már 14 éve, de belekerültem a körbe, úgyhogy én is már mozgáskorlátozott vagyok. Köszönöm szépen, hogy befáradtatok a stúdióba, és kívánok nektek kellemes karácsonyt és boldog új évet. Köszönjük a lehetőséget, viszont kívánjuk. Köszönöm.